A Vidékfejlesztési Minisztérium jogelődje a Környezetvédelmi és Vízügyi Minisztérium által 2010-ben kiírt pályázaton való sikeres részvételnek köszönhetően az év elején a Szászhalombattai hulladékkommandó megkezdte az Erkel körúti garázssor mögötti terület megtisztítását. A munkákra 1.712.000 forintot nyert a civil szervezet, amelyhez 750.000 forintos támogatást nyújtott a helyi önkormányzat. A tisztítás megkezdése előtt a Szákom Kft. Segítségével előkészítették a terepet, úgynevezett felvonulási utat alakítottak ki, hogy a hulladékok összegyűjtéséhez és elszállításához szükséges munkagépek is dolgozni tudjanak. 26 fő jelentkezett a szombati napon, ebből 5 fő garázs tulajdonos volt, aminek nagyon örültünk, hiszen nem maradhat ez szó nélkül, hogy mégiscsak az ő területük mögötti részről van szó, tehát akinek egy pici lelkiismeret furdalása volt, ők mindenféleképpen jöttek és helytáltak ebben a nagy feladatban. Összesen 40 köbméter hulladékot szedtünk össze, ami azt jelenti, hogy 10 köbméter autógumi és 30 köbméter olyan hulladék, amiből 5 veszélyes hulladék. Tehát a Szákom Kft. Előzetesen kihelyezett konténereket, ebből 5-öt meg tudtunk tölteni, illetve közel 250 darab fekete zsákot raktak meg még hulladékkal, ami 120 literes. Márciusban összesen 5 alkalommal dolgoztak a terület megtisztításán. Az első ütemterv szerint befejeztük a hulladékmentesítést a garázssor mögötti területen. A múlt hét szombaton rendkívül jó időnk volt arra, hogy 25 köbméter szemetet tudtunk összeszedni, ezúttal az önkéntes Batta szervezésében is voltak jelen, ráadásul Érdről önkéntesek, illetve szintén csak azok az önkéntesek voltak jelen, akik az elmúlt akciókban is részt vettek. Az köztudott, hogy a garázsokból kerülnek ki jócskán azok a hulladékok, amiket a múlt szombaton összeszedtünk. Tehát ez a 25 köbméter, 10 köbméter olyan veszélyes hulladékot tartalmazott, amely olajos flakonokból állt, illetve olyan autóalkatrészekből,
alkatrészekből, amelyek feltételezhetően ezekből a garázsokból kerültek ki. 5 köbméter gumiabroncsot is sikerült összegyűjteni, úgyhogy megint azt kell mondanunk, hogy jó nagy mennyiségben sikerült összeszedni hulladékot, azonban ezt még sajnos folytatni kell, mert ezzel az akcióval nem tudtuk befejezni. Akkor most összességében egyébként hány köbméternél tartatok? Most összességében 80-85 köbméternél tartunk, ami azt jelenti, hogy 15 tonnányi ez a hulladék. Ez egy nagyon óriási mennyiség, és még mindig van. Tehát minden erőre szükségünk van, tehát azok a civil szervezetek, illetve garázstulajdonosok, akik tényleg szívügyüknek tartják azt, hogy rendezett körülmények között legyen a garázsor, sok szeretettel várjuk őket. Miket találtak itt? Elég sok mindenfélét. Nagyon sok, hát a garázsból kikerülő hulladékot. Le is van fényképezve, van két nagy talicskányi lapos üveg üres, úgyhogy ez mind innen van. Találtunk nagyon sok fém hulladékot, krumplit, hagymát. Úgyhogy ez mind háztartási hulladék, ami itt van. Rengeteg gumit találtunk, nagyon sok ilyen veszélyes hulladékot, úgyhogy az is már azért 2 5 köbméteres konténer már tele van velük. A kerékgumik is hát hegyekbe állnak, úgyhogy sajnos minden találunk itt. Állattetemet is találtunk, állatfejet, úgyhogy minden van. Nem túl egy nőies feladat. Hát hogyan bírja itt a kiképzést? Stram vagyok. Nagyon bírom, mert hát úgy voltam vele, hogy talán több garázstulajdonos is jön ide, hogy látja, hogy a nők is itt vannak és csinálják. Mit gondol, hogy mennyi időt venne igénybe, mire az egész területet meg tudnák tisztítani? Az egészet? Hát most ugye ez a 3. nap. Vannak olyan területek, amit már úgy megtisztítottunk, hogy ha így ránézünk, akkor nem nagyon néz ki, hogy megtisztítottuk volna, mert hogy annyi aprólék van még, olyan törmelékek, építési törmelékek, amit hát kézzel nem tudunk összeszedni, és zsákba belerakni, hát belerakjuk, és már is szétszakad. Úgyhogy még most így a felénél járunk körülbelül. Egyébként gondolom előtt azért feltérképezték a terepet, de azért mégis számítottak ekkora nagy mennyiségű szemétre, ami itt van? Tudtuk, hogy sok van, de ahogy mi feltérképeztük, majd, hogy nem dupla annyi van. Mert rengeteg, itt is lehet látni, hogy ez úgy föl van töltve.
Úgyhogy ide szépen folyamatosan dobálták bele, raktak rá egy kis földet, aztán megint szemét, megint föld, és egy ilyen kis dombocska alakult itt ki. És ugye ahogy szedjük ki, húzzuk ki alulról, ugye egyre több jön, és hát sajnos sokkal több van, mint amire számítottunk. Tehát ez itt akkor egy jó nagy kupac szemét, azt lehet mondani? Igen, igen. De ennek már a 3/4-ét eltakarítottuk. Hagyjam már, drágaságom, hát itt élnek is. Vélhetően a szemét nagy részét azt a garázs tulajdonosok pakolták ide, ezt hogy látja? Is. Mondhatom azt, hogy is, hogy teljesen ők, azért az nem úgy van, mert rengeteg törmelék van zsákokba. Hát ezt nem a garázs tulajdonosok hozzák, hanem ez mind olyan, ami felújításból van, lakásfelújításból. Én nem mondom, hogy nincsen olajszűrők, meg ilyesmi, de ezek kicsi darabok. Tehát nem, a nagy része, olyan, hogy ajtótokok, meg ablaktokok, meg ablaküvegek, ez mind lakásfelújításból származik. Tehát ez nem garázsos dolog.
Ön messzebbről érkezett, ugye Szászhalombattáról, de nem innen a környékről. Miért gondolta úgy, hogy mégis részt vesz ebben az akcióban? Szászhalombatta másik oldalon, a Régészeti Park mellől érkeztem. Egyszer ennyit emberségből nekem is meg kell tudnom tenni. Ugyanakkor volt szerencsém barátokkal korábban erre sétálni, és nagyon kellemetlen volt azt tapasztalni, hogy tele van a környék szeméttel, és én büszkén mutattam volna be nekik Szászhalombattát. Úgy gondolom, hogy ez még egyszer nem fordulhat elő. Ön egyébként tagja a hulladékkommandónak? Ugyan, igen, nem régen léptem be ebbe az egyesületbe. Mik voltak egyébként eddig, amivel itt találkozott, a legmegdöbbentőek? A veszélyes hulladékok, amik igazából megleptek engem. A veszélyes benzines kannák, üzemanyagos kannák, amik némelyik még tartalmazott is szénhidrogén származékot, félig lebomlott abroncsok, autógumi abroncsok, ezek a legveszélyesebbek szerintem. A veszélyes anyagokat is tartalmazó hulladékok begyűjtése áprilisban tovább folytatódott. Az akció során csak a Szákom Kft. Által működtetett szeméttelepre 135 köbméter, azaz 16 tonna hulladékot szállítottak, és jelentős mennyiséget vittek a MOL égetőjébe is. Így közel 150 köbméter hulladék gyűlt össze. Az illegális szemét felszámolása közel 15 fő szákomos dolgozó, 60 önkéntes és 15 garázs tulajdonos segítségével valósult meg. A tisztító akciókat követően pótolták azokat a facsemetéket, amelyeket a munkagépek szabad mozgása miatt kellett kívánniuk. Az akció sikerességét jelzik azok a táblák is, amelyeket az érintett terület két végpontján helyeztek ki. Ezeken a táblákon hívják fel a figyelmet arra is, hogy a jövőben ne kerüljön illegális hulladék a zöld területre.
Az ismétlődő lerakások megakadályozását megcélozva a társadalom szemléletének megváltoztatása érdekében a tisztítási folyamatokon készült fotókból vándorkiállítás nyílt, amely a minisztérium által támogatott projekt részeként valósult meg. A hulladékkommandó köszönetét fejezi ki a Szákon Kft-nek, a Dunarend Kft-nek és az AECOM Magyarország Kft-nek, továbbá mindenkinek, aki a projektet támogatta. Kiemelten Pogány Gyulának, aki szakmai segítséget nyújtott a pályázat megírásánál, továbbá Szászhalombatta önkormányzatának. A legnagyobb köszönet pedig az önkénteseknek jár, akik erejük felett minden szabadidejüket arra fordították, hogy Szászhalombatta egyik legkritikusabb pontja élhető környezetté váljon. A film a Vidékfejlesztési Minisztérium támogatásával a Faluvédő Egylet hulladékkommandó társadalmi járőrszolgálat megbízásából készült.